Elnök úr említette ezt a bizonyos 27 milliárd forintos plusz forrást, ami ugye nem más, mint amiről az országgyűlésben született egy javaslat, egy nem létező forrásról. Szóval, hogy félreértés legyen. Olyan pénzt kívánnak most felhasználni, amely korábbi években már lezárt, elszámolt periódusokat illet. Ha ezt valaki ténylegesen pénzé kívánná tenni, akkor az adott év, amelyben felhasználásra kerül, költségvetésében újólag el kell számolni. Az adott év költségvetési kiadási tételeit illeti. Lehet ilyet tenni, de ez egy új kiadási tétel. Nincs arról szó tehát, hogy bármely korábbi év bármilyen pénzének az újólag elszámolása ne keletkeztetne új hiányt, vagy ne keletkeztetne új kiadás előirányzatokat. A harmadik tétel. Nem nagyon szóltak itt a jelenlévők, bár az előterjesztésben nagyon korrekten szerepel, azoknak a korábban elnyert pályázatoknak az eredményeiről, aminek eredményeképpen egyik, másik, harmadik fejlesztés megvalósodott itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, a holdinghoz tartozó kórházok, úgy mondom, hogy mindegyikében, hiszen ez mind igaz a Szatmár-Beregire, igaz a Fehérgyarmati, Vásárosnamény, illetve igaz a Máté Szalkai kórházra, de igaz a Jós András kórházra is. Ennek ugye az egyik ma délutáni avatás egy olyan pontja, amikor szintén egy korábban elnyert pályázat megvalósuló beruházásának az avatására kerül sor. Csak azért szeretném ezt megemlíteni, mert itt hasonlítások hangzottak el más megyékkel. Szóval ez az a megye, amelyik nem klinikai kórházként eredményesen tudott pályázni abban a pályázat sorban, amelyben sok megye nem tudott eredményesen pályázni, és ennek eredményeképpen jutunk hozzá folyamatosan egy nagyon nagy jelentőségű, több mint 10 milliárd forintos állami támogatással megvalósuló fejlesztési lehetőség sorozathoz, hiszen ez több projektből álló fejlesztést jelent, amelynek egy része már megvalósult, átadásra került, más része pedig folyamatban van, még egyszer mondom, az egyik éppen ma délután kerül átadásra. A következő pont, hogy nagyon helytelenek tartom azt a beállítást, ami úgy próbálja a dolgot interpretálni, hogy itt a külső szabályozása hibás. Én úgy tudom, hogy a holding azért került létrehozásra, mert úgy ítélték meg az akkori döntéshozók, a döntés előkészítők, hogy a holding formával jobban tudnak alkalmazkodni a kialakult szabályozási környezethez. Ne próbáljuk azt most itt elhitetni, hogy majd megváltoztatható szabályozási környezet minden problémánkat meg fog oldani. A holding kialakításának, létrehozásának az egyik nyomós érve az volt, erről beszélt itt Helmerc az iménti hozzászólásában, hogy hatékonyabban tudja a meglévő kapacitásokat működtetni, azaz elsősorban költséghatékonysági oldalról volt eldöntve a holding létrehozása. Éppen ezért azt gondolom, ez a legfontosabb, hogy ennek a követelménynek vajon a holding meg tud-e felelni. Az, hogy sikerül-e vagy nem sikerül, szabályozási körülményeket módosítani, azt a közgyűlés kérheti, az országgyűlési képviselők ezért lobbizhatnak, és majd meglátjuk, hogy mi fog ebből megvalósulni. Én azt tudom mondani, hogy én részt vettem ilyen döntési folyamatban, és akkor nagyon nehéz volt azt elérni, 6 döntési szintet kellett megjárnia, hogy ebben a megyében 2 súlyponti kórház lehessen. A megye méretére, lélekszámára, elérhetési körülményei és sok minden másra tekintettel döntött úgy akkor a kormány, hogy 2 súlyponti kórház van Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, és hozzá kell tennem, hogy örülök annak, hogyha a mostani döntéshozásban résztvevők vagy hasonló eredményről tudnak Szabolcs-Szatmár-Bereg megye érdekében beszámolni a későbbiek során. És az utolsó megjegyzésem pedig arra vonatkozik, hogy itt vita van a adósságmenedzselésről tulajdonképpen. Én arról meg vagyok győződve, hogy akkor tud bennünket meggyőzni vezérigazgató úr, hogyha azt tudja elmondani, hogy ilyen, olyan és amolyan költséghatékonyságot jelentő intézkedéseket tudtak elérni. Itt 2 mondott példaként, ami nagyon egyetértek, mert szerintem ilyenekről kell szólni a holding működésnek, annak érdekében, hogy a rendelkezésre álló források legjobb kihasználása mellett csökkenteni tudják a meglévő adósságot. Ugyanis bármennyire is furcsa, mi nyilvánvalóan nem hozzáértő, nem egészségügyi szakemberként arról nem fogunk vitatkozni egymással, hogy vajon a belgyógyászaton vagy éppen a sívszedéseten milyen tevékenységet folytatnak, én nem kívánok abban a vitában részt venni. Abban azonban a közgyűléstagoknak van felelőssége, hogy vajon milyen módon tud
gazdálkodni, elsősorban pénzügyileg gazdálkodni, a megfelelő szakmai szolgáltatási színvonalat biztosító egészségügyi intézmény. Szerintem ebben van a holding vezetőjének felelőssége, ebben van szerintem szerepe a későbbiek során, és én őszintén szólva a következő holdinggal foglalkozó beszámolónál azt látnám szívesen, hogyha sokkal kevesebb lenne a most nagyon részletesen ismertetett szakmai tartalmú beszámolónak az a része, amely erre vonatkozik, és sokkal bővebb lenne az, hogy a költséghatékonyság, a hatékony működés érdekében milyen eredményeket tudtak elérni. Ön beszélt arról, hogy mit kíván tenni Máté Szakma Fehérgyalmat összevonása kapcsán a következő időszakban, beszélt arról, hogy bizonyos beszerzési eljárásokban milyen árakat sikerül elérni. Szerintem azok a kérdések, amelyek alapvetően meghatározhatják, hogy bizonyos idő elteltével sikertelennek, vagy éppen sikeresnek ítélheti meg a Szabadság-Beremei Közgyűlés a holding működését, a létrehozással, annak idején megfogalmazott céloknak való megfelelését. Én azt szeretném, hogy ebbe az irányba tudnánk közösen gondolkodni, mert szerintem ez szolgálja a megye érdekét. Köszönöm.